Ez a apukám. Ez úgy hívok apukám. Mert ugyanolyan. Csak nem szivaroszik. Ez. Én meg ezt így hívok anyukám. Meg van anyukám, meg apukám. Én születtem Santiago de Cuba, az másik város, de Havanában nőttek fel. És onnan jött Havanában, nem Santiago de Cuba, mert sokan itt, aki Pestre lakna, az mindegyik onnan jött Santiago de Cuba. Kíváncsiságom. Első kíváncsiságom, fiatal voltam, és úgy akarta, hogy egy új élet, megpróbálni. Ami nem tudom, hogy lehet, hogy biztos, hogy jó, lehet, hogy nem, de kipróbáltam. Nem csak Európában volt lehetősége, általában mindig, Németországon mindig mondták. Több minden Németországon, mikor került a sor, nem Németországon, hanem volt lehetősége Magyarországon. Mondom, jó, hát akkor ez is jó nekem. Nagyon nehéz volt elengedni engem, anyukám, de azt mondja, hogy belekezdte valami, végig kell járni, végezni kell. Mondom, jó. Így csak az a baj, amikor ment a szabadsága 45 nap után, én nem is akartam visszajönni. Nem is jöttem akkor. Nem. Ott maradtam, és anyuka elintézte, hogy vissza kell jönni. Azért, mert beszéltünk olyan dolgok, hogy mikor én belekezdtem az iskolába meg a munkáit, végezni kell a 4 éve. Ezt ígértek meg, és ezt kell tartani. És így lett, hogy vissza kell jönni. Elintézte ő mindent, és vissza kell jönni. Nehéz a munka, amit csináltunk mi. 3 műszak, ráadásul 45 kiló voltam mindig, nem nagyon ette. Nagyon sovány volt, és 3 óra, meg 4 óra aludtam. Nem csak nappal, ilyen is. Alig bírtam magam, és ez miatt nem mindig volt a beteg, csak ez nekem elég volt. Visszajöttem, és ez lett a eredménye, megismerte a volt férje. Úgy ismertünk meg, hogy elment a bulizni, vége lett a buli. A bulira nem engedtek be ő, mert tele volt a buli, ahol voltunk, és ő kim volt, mert akkor jöttek ki, és így ismertünk meg. Beszélgetünk, Ő villámszerelő volt. Villámszerelő volt, most is, csak másfelé. Ő másfelé ment, én meg másfelé jöttem. Ennyi. 23 éve után. És itt vagyok. És itt maradtam. Ez mikor először jöttünk a gyárban, Kaposvár. Te mit dolgoztál a kaposvári gyárban? Mind fononő. Ilyen, nem tudom, nincsen ez. Ilyen gépe volt. Ott vagyok, csak a feneke lehet látni. Nem a szírnám, mert ez vatta. Igen. Vatta. Ez szakadt, a szélment, és nekül le kell dörzsölni. Igen, de minél többet dolgoztál, hogy kijavítsd, annál kevesebb volt a norma, ugye? Igen, mert lejárt a gépe. És ha lejárt a gépe, nem ment a szóra. Igen. Mert volt egy óra. Minden gépe volt egy óra. És a szóra, hányszor befejezte a műszak, le kéne írni a szám, ami volt a gépe, és aki jön, utána azt is le kell írni a gépe, milyen számok volt. És így tovább, itt mentünk. Volt valaki, aki pont tanította minket, mert ez volt egy magyar, minden kubai kapok egy magyar nő, aki mellette volt folyamatosan, hogy megtanítanak. Nem csak a kommunikáció, hanem az is a beszélgetés, a tanítás, a gépe hogy működik, mert valamikor, hogy még nem tudtunk magyarul, de mégis kell dolgozni már, kezdeni megtanulni a 4 év alatt. Mi nagyon kevesen kaptunk. Akkor volt 3000 forintot kaptunk, ez volt a fizetés nekünk. Mert a 60%-a el kellene küldeni Kubába. 60% állami. Kaptunk valamennyi százalékon. Mondjuk
mondja, hogy 40%-on, vagy 50%-on kaptunk meg. A többi az állami kaptam, mert azt mondja, ők adtak nekünk a ruházatot, ő megvette a repülő, ő vettek ezek a dolgok, mi tudjunk jönni ide Magyarországon. De akkor is a túlóra pénz, volt egy idő, hogy megkaptunk teljesen. De utána rájöttek őket, itt a kubai követsége, vagy a állami, rájötte, hogy nekünk még sokszor túlóráztunk, csak azért, hogy kapjon meg a pénzt, de az a pénz, az a mennyi százalékon nem ment Kubába. És ugyanúgy sok pénzt kaptunk volna. És rájöttek ők, hogy sokan túlóráztunk azért. Például én voltam egyike, de mégis egy idő után levonta abban is a 60%-ot. Ugyanúgy, mint a magyar, nagyon sokat kell dolgozni. Nehéz munka volt nekünk, az első, nagyon nehéz, ami valamikor még észrevette, hogy a magyar egy kicsit könnyen megadta. Nekünk nem. Átengedte a magyaron, nekünk meg nem. Bizonyos dolgok. A nap, ami volt, szabad napot ott Kubában, itt is volt. Plusz a magyar. Úgy de jó volt, dupla. Sokszor. Megérkeztünk még, itt laktunk még. Csak belül, kívülről is nagyon szép. Leány otthon, úgy hívnak. Legalább akkor volt. Most nem tudom, mi a neve van most. Nagyon feltűnés volt. Nagyon, mindenki így nézett. Megnéztek titeket? És most ugyanaz van 2 éve. Igen, itt Pesten. Volt, más volt, a színesbőrő, nagyon tetszett, de utána már nem. Mert akkor volt, aki a magyar keresett a kubai, mert tudta, hogy a kubai nagyon hogy mondja, a temperamentum mondta mindek. Azt a bulira. Nem nagyon emlékszem, mert valami szenekár volt, és mindig ott voltunk még, és pont ahol laktunk még. Oda volt olyan nagy helysége, ahol lehet ment egy szenekár, a igazgató mindig rendelte nekünk. Elejét, ez csak elején, mert már harmadik éve már elegem volt a kubai, és azt mondja, elég volt. Miért volt nekik a kubaiak? Mert bizonyos emberek nem mindegy egyforma, sajnos. Valaki jó, valaki rossz. És mindig volt egy, az aki rossz, és már általanítottam mindenkit. És ez a baj. Ez ugyanúgy, mint a magyar, vagy a cigány, vagy valaki más. Ez ugyanúgy. Sajnos. Akkor nem volt olyan sok helye, volt egy park, nem tudom a neve, őszintén mondom, nem tudom a neve, de nagyon nagy, és belül volt egy ilyen étterem, és mindig a hétvégé, vagy nem csak hétvégé, mindig volt egy szene. Egy szenekar. Mikor nem volt a szenekar, volt egy szombaton vagy pénteken, nem emlékszem pontosan, vagy diszkoszene. De az a diszkoszene akkor volt a modern toké, meg ilyen különböző. És akkor tovább tartó, hogy 2 óra maradt, meg 3 óra. Ráadásul a hétvégén nekünk 2 voltunk ki, lehetünk. Csak a hétvégén. Furcsa volt, de megszoktunk. Utána megszoktunk. Az a lényeg, hogy jöjjünk, legyen buli. Ez volt a lényeg nekünk. Legyen buli, kikapcsolódni és elfelejteni a gyár. Mert másképpen nem ment. Ez már itt Balatonra. Itt hülyéskedünk, táncolunk, szene van ott. Egy másik kubainő. Akkor szerettétek a Balaton. Itt már hülyéskedő, fiatal gyerek, hogy van bicikli. És ezt kérdezze, elvigyelek? Mondom, nem kell. És csinálta be vele egy fényképen. Ennyi volt. Hülyéskedtünk. Fiatal. És milyen volt az első hó? Hú, nagyon jó volt. Érkeztetek, azt mondta. De nem volt olyan magas, nem volt olyan nagy hó, hanem ilyen kicsi. Csak szandáló. Ez melyik volt? Ez az első tél? Ez a második.
A második nagy tél, amikor nagy hó volt, mint ami mutatok itt. Aha. És akkor Ami itt mutatom, hogy nagyon. egyből hógolyoztatok? Vagy... Nagyon. Dobálom, lefeküdtünk, minden. Én ülök inkább. Ez. Nagyon látszik rajta. Aha. Látod? Igen, ott már nagyon sok volt. Itt, nagyon. És Itt nem is fáztatok látom. először? Fáztatok? Először? Hát nem fáztam, mert olyan kovátok van nekem, nagyon nagy kovátok kaptam, vagy én kértem. Először nem volt. Nem volt. Olyan nagy kovátok kértem, mikor elmentünk vásárolni, hogy 3 ember belefért. Gondolhatom, hogy mennyi ruha volt rajta. 5 rétege. Jó vastag. Alig tudtam mozogni. Mint egy hóember. De hogy, Innen lehet látni, hogy milyen nagy kovátok van. amikor érkeztetek, akkor mitek volt? Nyári ruha volt rajta. Nyári. Rövid szoknya, szandálon. Ott állandóban Kubában, nyárban. Állandóban. Nem is használ a horisztyanodrágot, nagyon ritka. Nagyon ritka. Eljött, azt mondja, egy kicsi hideg van. Kaptam egy vikon kabáton, már ott kint Kubában, hogy azért, hogy hideg lesz itt. De nem mondta, hogy mennyire hideg van. Újatlan póló volt rajta, meg egy jacket, mert ez nem kabát, hanem jacket volt. Megérkeztünk itt, nagyon iszonyú hideg. Iszonyú hideg. Senki nem akarta kijönni a buszhoz. Senki. Olyan távol találtunk még a buszot, pedig a busz itt állta mondjuk, és a kapu, hogy nem olyan nagy távolságot, de ez iszonyú volt. Húzni a bőröndő, és hát akkor sorba kell állni, ami egy ember beférje a buszra, fölmenni a buszra. És csukjanak a szajton rögtön, de meg kell felszállni a másikat, nem tudta becsukni. És leszállni már a lányotthon, az megint egy katasztrófa volt. Mert akkor még itt Pesten nem volt hó, de ott Kaposváron már hó volt. Már hó volt. Mikor mentünk Kubába, akkor mindig, hogy a kevés pénzt, amit kaptunk még, az a 3000 forint, amit kaptunk mindig elment a boltba, és megveszel, mondja például egy pohár, vagy egy 6 darab pohár, ezt fizetettünk. Következő hónap kaptunk a fizetést, megvettünk egy ízletet tányér, de olyan dolgot vettünk, ami nem súlya, vagy ruha, ami egy kicsi olcsóba, megvett, és ezt gyűjtöttünk, mindig gyűjtöttünk, amikor megyünk Kubába, viszünk bőröndöbe, hisz ezt adunk ajándék. Pénzt nem tudtunk vinni, de ez ajándék, az nagyon jó. És mikor végleg befejeztem a 4 éve, akkor a gyári igazgató rendelte kontinert nekünk. A csoport is. 5 ember egy kontinert. Gondolhatom, 5 ember egy kontinert. És abban valaki, akinek volt kapcsolat, megvett egy motor. Ahhoz nagyon jó volt. És szólt a motor, elátta, hogy maradt neki, és mégis jól meg tudta élni. Hát én nem vette valami más, ami nagy dolgot. Ha eladta valaki a motort, akkor mit tudott venni Kubában abból a pénzből? Egy ház. Ami nem a sajátom, hanem állami tudta adni. Ami most, amiben ő kérte, vagy bírette, most megveheti. Most megveheti. De annon nem vehettek át, hanem csak most. Volt ami negatív sokszor. Az a negatív, ami pláne, hogy egy kicsi színese volt a kubai, már mondta, hogy a fekete. És már olyan formában mondta, hogy a fekete, hogy már egy kicsi csúnya volt. És ezt nem mindenki nézte. És már az az ember, aki mondta fekete, már minden fekete, aki mente mellette, nem, mert a fekete. Ő is ugyanolyan.
Hát, mint dadus. A óvodában, 13. kerület egy óvodában, ami nagyon szeretnek a gyerekek. Itt mutatok egy képet, a kicsi fiaskám, hol vannak. Volt egy gyerek, ami Nyuszi kicsi csoport. voltam, Iszátok, ott segítettem mosni a kezem, mondok, koszos a keze, és elfordult, és nézett, hiány, te is most meg a kezemet fekete, a tiéd is. Mondja, jó van szépen, csak ennyi, mint csokis, nem fekete, nem koszos. Már nyáron nagyon lebarnult. Ja, de nagyon aranyos, de ez van. Mikor elejét ismernek, egy csoporton jönnek új gyerekek, akkor ez van. Tudni kell kommunikálni, és tartani egy lépést. Hogy lassan szokjon meg hozzá. Mert más vagyok. Mert nem mindenki ismerne. Ez szól itt lakok. Én a én családom nem mennek oda, és már egyedül én nem hagynánk itt a családom. Nem. Volt lehetősége, csak nem. Én a családom nem hagyom. Ezt mindig gondolom.